Az országos közmunkaprogram keretében indul a második ütem április 1-től, aminek a lényege, hogy három területen várunk a következő időszakban munkanélkülieket. Az első terület a vasút és idegenforgalom, ahol mintegy 2000 ember foglalkoztatására nyílik majd lehetőség. Elsődlegesen a vasúti pályák mentének karbantartása, a szemét összeszedése, és különösen fontos itt a Balaton és Balaton környékének a rendben tartása, tisztántartása. Ez hozzávetőlegesen 2,3 milliárd forintos állami támogatással valósul meg. Emellett az állami autópályák és közutak mentének a tisztántartása, rendben tartására is indul egy közmunkaprogram. Itt a létszám 1500 fő és az állami támogatás 1,1 milliárd forintot tesz majd ki. Újdonság, a korábbi években ilyen nem volt, hogy a magán erdő tulajdonosoknak is lehetőséget kívánunk biztosítani közmunka keretében munkanélküliek foglalkoztatására, hiszen ugyanazok a munkák, amelyek egyébként az állami erdő tekintetében megvalósulnak, a magánerdőben is szükség lehet rá. Itt 1500 fő munkanélküli foglalkoztatására kívánunk lehetőséget biztosítani. Többek között a korábban levágott erdőrészek tisztántartására, karbantartására különösen igaz ez akkor, hogyha tűzifa gyűjtési akció keretében adott esetben azok, akik részt vesznek a programban, akár kedvezményesen hozzájutnak a tűzifához. Ezt, ha összeadjuk, nagyságrendileg 5000 embernek a foglalkoztatására lesz lehetőség december 31-ig minimálbérren, vagy annál magasabb összeggel, és gyakorlatilag a teljes időtartamot foglalkoztathatják, illetve emellett a részt lehet venni mintegy 500 embernek képzésben ezzel párhuzamosan. Egy másik fontos üzenet a jó gyakorlatok támogatása. Ugye a korábbi időszakban is voltak önkormányzatok, amelyek jó gyakorlatot tanúsítottak a közfoglalkoztatás keretében, például mondjuk a önkormányzati vagy állami földterületeken zöldséget, gyümölcsöt termesztettek, ezeket értékesítették, vagy feldolgozták, és az önkormányzatnak az intézményeiben hasznosították, de számos egyéb jó gyakorlatról is tudunk, és éppen azért, hogy ezek a jó gyakorlatok elterjedjenek, vagy gyökere teresszenek, hirdettünk egy meghívásos pályázat keretében közel 300 önkormányzatnak, mintegy 3200 emberre adunk lehetőséget foglalkoztatásra. Ezek általában 6-8 órás foglalkoztatások, és 4 és 9 hónap időtartamban tehetők, tehát gyakorlatilag sokan évvégéig fognak tudni jelentős létszámmal embereket foglalkoztatni. Ezzel is szeretnénk ösztönözni azokat az önkormányzatokat, akik a korábbi időszakban nem tudtak érdemi munkát adni a munkanélkülieknek, hogy segítsük, ösztönözzük őket arra, hogy ez az a helyes irány, ami mentén a közmunkát, a közfoglalkoztatást érdemes szervezni, vagy érdemes átszervezni. Egyébként összességében arról számolhatok be, hogy a 8. hét végén a országos közmunka keretében közel 10 000 ember dolgozik Magyarországon, az önkormányzatoknál közel 30 000 ember vesz részt rövid vagy hosszabb időtartamú közfoglalkoztatásban, és ami nagyon örvendetes tény, hogy a vállalkozói lábon a közel 1000 emberre nyújtottak be a vállalkozók igényt már a 8. hét végéig, tehát gyakorlatilag azt mondhatjuk, hogy ez a program egészen bizonyosan sikerre van ítélve.